Jó estét kívánok, üdvözlöm Önöket! Orbán Viktor ma Brüsszelben azt mondta, hogy az Európai Bizottság nincs megelégedve a második Matolcsi csomaggal, és idézem a miniszterelnököt, a magyar parlament majd eldönti, hogy a bizottság által indokoltan elvárt szintet milyen gazdaságpolitikával kívánja elérni, ezért nem várunk intézkedésekre tett javaslatokat, mondják be a számot, és mi az előre jelzett intézkedésekkel teljesíteni fogjuk azt. Mindezt fontos, hogy humorral és jókedvűen értelmezzük, és ne lássuk benne Magyarországgal szembeni ellenszenvet vagy összeesküvést. Ezt mondta Orbán Viktor. Burány Sándor a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ez mindenképpen egy kommunikációs váltás fordulat, mert hogy ne keressünk összeesküvést, jogos a bizottság elvárása, akkor meg se akarnak minket gyarmatosítani. Hát a mondani valónak ez a része, ez tökéletesen rendben van, de az összes többi az nincs rendben. Tehát magyar miniszterelnök olyat nem mondhat se itthon, se Brüsszelben, hogy csak mondja meg a kedves vevő, hogy mit akar, és mi pedig teljesítjük. A magyar miniszterelnöknek nem az a dolga, hogy a brüsszeli számokat kitöltse itthon tartalommal, hanem az a dolga, hogy megalapozott számokat dolgozzon ki, és tegye le az asztalra, és ezek a számok megalapozottak, akkor ezért az igazáért harcoljon meg. Most teljesen átment a másik végletbe, most Labancabb a Labancnál, most éppen Brüsszelben teljesen EU-párti, olyannyira, hogy minden felad, minden eddig mondatát feladta ebben a néhány mondatban, és azt mondja, hogy akkor most már széttárom a kezemet, Brüsszel mondjon egy számot, majd Matolcsi miniszter úr meg valamit hozzáír. Hát de ez egyszerűen nem megy. Nem, nem adott fel semmit a miniszterelnök. Ez egy teljesen ugyanolyan típusú kommunikáció, mint amivel a második Matolcsi csomagot maga Matolcsi György indokolta. Nem mi akarjuk, az Unió akarja. Nem mi számoltuk így, az Unió számolta ki. Szerintünk nincs igazuk, de nem tudunk más csinálni, teljesítjük az Unió kérését. Ezt mondta most is a miniszterelnök. Nem beszélt gyarmatosításról, semmilyenről, de azt mondta, hogy majd az Unió mond egy számot, és nekünk sajnos azt teljesítenünk kell. Én ezt a mondatát bíráltam. Nem mondhat ilyet egy miniszterelnök, hogy az Unió mondjon egy számot, és mi majd beírjuk. Egyébként a dolog fog mondani? Tehát az Unió fog mondani egy számot? Hát nem szokott. Az Unió azt mondja, hogy bele kell férni abba a hiányba, amit egyébként a magyar kormány is vállalt, és egyébként tegyen le a kormány az asztalra egy olyan programot, ami ezt a számot teljesíti. Egyébként még ezen kívül vannak olyan elvárásai, amiket tökéletesen találkozik szerintem minden magyar elvárásával, hogy olyan tervek legyenek ezek, amik úgy teljesítik ezeket az előírásokat, hogy egyébként meg a gazdasági növekedés és a munkahelyteremtést segítik. Most az a probléma, hogy a számok se stimmelnek, és amilyen ötletet pedig elővezetnek, hogy valahogy beleférjenek ezekbe a keretekbe, az meg pont, hogy nem segíti a növekedést, ellenkezőleg éppen a gazdasági visszaesés segíti elő. Azt miért mondja, hogy a számok sem stimmelnek? A számok stimmelnek. A számok nem stimmelnek, nem csak Brüsszel miatt, most ne essek én is abba a hibába. Az első Matolcsi csomagnál is azt mondták az elemzők, hogy ez így nem lesz jó. A második Matolcsi csomagnál meg azt hiszem, hogy inkább kicsit túllőtt a célon, és sokkal több megszorítást jelentett be, mint amennyi egyébként az eredeti szám tartásához elegendő akkor lenne. Akkor jóvá tette az első csomagot. De részben felülírta az elsőt, és egy teljesen zavaros, kaotikus helyzet lett, ami sajnos tökéletesen beelég abba a kiszámíthatatlan, dilettáns gazdaságpolitikába, amitől minden befektetőnek elment a kedve, és ennek következtében csökkennek a munkahelyek Magyarországon, többek közt ennek következtében. Túl sok konkrétumot nem mondott Orbán Viktor, hogy mi minden nem tetszett az Európai Bizottságnak, de ezt ki lehet találni, hogy mi? Tehát, hogyha nem ilyen konkrétumokat szoktak kritizálni, hogy szerintünk ne ennyi legyen a tranzakciós adó, hanem amennyi, akkor tehát mi lehetett a bajuk ezzel a második Matolcsi csomaggal? Ha az Unió következetes az eddigi mondataihoz, már én nem tudom találgatni, hogy vajon mi történetett a háttérben, nem, akkor hát nagyjából azt fogja ismerve, mondani ő is, szerint mi lehet amit a magyar elemző. Hogy egy növekedésorientált, egy fenntartható fejlődést elősegítő gazdaságpolitikát, és ennek megfelelő költségvetést vár el. Ettől a költségvetéstől tehát két dolgot remél, és vár el Magyarországtól. Az egyik, hogy férjen bele azokba a keretekbe, amit egyébként Magyarország is hall, nevezetesen az úgynevezett 3%-os hiány kategóriába férjen bele, ne lógjunk ebből ki, ne növeljük az államadósságot újra, ez az egyik része, és úgy férjünk bele, mert ez sokféle eszközzel elő lehet élni, telekomadóval is el lehet érni ezt a hiánycélt, de ezt olyan eszközökkel kell elérni, ami segíti a gazdasági növekedést. Magyarán változtatni kellene
Orbánéknak az adópolitikájukon, mert jelenleg csak a cégeket adózzák, meg többé-kevésbé mindent, ami a szemük elé kerül, tehát a lakosságra is, és a még úgy van, hogy prosperáló cégek vállára tesznek újabb és újabb adóterheket, és persze ezekkel az adókkal részben lövik felfelé az inflációt a magas égbe, és ez nem egy növekedésbarát politika. Hogyha változtatnának ezen, és mondjuk a személyi jövedelemadó reformjával kezdenék, úgy egyébként az MSZP a tegnapi gazdaságpolitikai programjába is javasolta, akkor már kisebb lenne ez a szorítás, nem csak a társadalmi igazságosság felé tudnánk tenni egy lépést, hanem már a költségvetési hiány se lenne olyan brutális, hogy mindenféle őrült ötleteket kellene kitalálni, hogy hogy férjünk bele ezekbe a számokba. Mindenesetre Orbán Viktor azt is megmondta, hogy a kormány min hajlandó emelni, vagy honnan fog majd plusz bevételeket a hiányzó, az unió által most vitatott hiányzó bevételt előtere. Azt mondta, hogy a kormány a bankadó, a közmű vagyonadó, energiaadó emelésével és az online szerencsejáték megadóztatásával és annak bevezetésével teremtené elő a még hiányzó összeget. Tehát felsorolt 4 tételt, hogy jó, akkor mondják meg, mennyi kell, és ezeket még emeljük. Ez alapján akkor számíthatnak a pénzintézetek arra, hogy még magasabb lesz a banki különadó, vagy még magasabb lesz a tranzakciós adó, ami ugye minket fog terhelni, vagy mit? Tehát én már sem tudok gondolni. Hát ezek az ötletek legalább olyan veszélyesek, mint az első mondat, amit én bíráltam. Most eddig azt adóztatták kicsit leegyszerűsítve, ami a föld felett volt. Most a közmű adó tekintetében most már mennek a föld alá, és azokat a vagyontárgyakat is elkezdik majd adóztatni, ha ezek a ijesztgetések igazak, amik a föld alatt vannak, a vezetékek. Beleértve az internetkábel, gáz, villany, vagy a oszlopokon. És itt tovább. Hát gyakorlatilag minden magyar háztartás, ami egy kicsit is gépesítve van, villamosítva van, be van vezetve a gáz, be van vezetve az internet, annak valamilyen hozzájárulást ez alapján fizetni kell, na meg a közmű cégeknek, és hiába mondja a kormány, hogy ezek nem háríthatják át a lakosságra. A Telekom adónál, amit most ugye elmeszeltek Brüsszelbe, és láttuk, hogy igenis áthárították a telefontársaságok az ügyfelektől ennek az adónak egy jelentős részét. A bankok is ezt fogják tenni. A végén mindig a kisember jár rosszul. És persze az a gazdaság, amire hát most ilyen kettős teher ró, mert a munkavállalók vállán is egyre elviselhetetlenebbek a terhek, de az őket alkalmazó cégek vállán is egyre elviselhetetlenebb a teher. Az, hogy a bankokat ennyire rövidpórázon akarják tartani, kerestem egy udvarias szót, az oké, tehát a bankokat senki nem szereti Magyarországon, én sem akarom őket védeni. De amikor azt hallom egy kispesti vállalkozótól, hogy neki egyszerűen csak felére csökkentették azt a hitelkeretét, amiből egyébként a napi finanszírozási problémákat meg tudja oldani, annélkül, hogy az ő pozíciója változott volna, mert a banknak változott a pozíciója. Ez már szűkíti bizony a vállalkozások mozgásterét, és ugyan ő nem direkt ugyan ezért kénytelen volt elbocsájtani néhány emberét. Ezek a dolgok így függnek össze, sajnos. Én értem, de most ez alapján még egyszer kérdezem, amiket felsorolt a miniszterelnök, ebből nem következtetni lehet arra, hanem hogy az lesz, hogy ezeket a tételeket még emeli a kormány. A banki különadót, a közműadót, energiaadót, illetve az online szerencsejáték megadóztatását, ez eddig nem volt beleszámolva, vagy nem volt a mostani csomagban, tehát ez mondjuk akkor egy új tétel. Tehát akkor ebből arra következtethetünk, hogy számíthatnak a bankok, meg a többiek, akiket felsoroltam, újabb adóemelésre? Hát attól tartok, hogy igen, azért nem tekintem csak tényként, mert nekem könnyű lenne a helyzetem, azt mondanám, hogy őrült elképzelésekkel áll elő a kormány, felháborító, és egyébként, ha ezt megcsinálja, akkor az is lesz, ez felháborító, ha ezt tényleg komolyan gondolják. Ami miatt ezt a pici kérdőjelet azért oda tettem a mondat végére, az azért van, mert tegnap azért úgy feküdtünk le mindnyájon, hogy a második brutális megszorító csomag után most már rendben van a költségvetés, ma meg úgy fogunk lefeküdni, hogy mégse, majd Brüsszel megmondja a számokat. Ez a kormány gyakorlatilag nem tud olyat mondani, hogy egy héten belül, vagy egy napon, vagy két napon belül ne szívja vissza, és ne kezdjen valami mást mondani. Most előre tenni egy kisebb összeget az asztalra, hogy 23. október 23. beszédében Orbán Viktor nem labanc lesz, hanem megint kuruc. Ezzel a kiszámíthatatlansággal kéne most már végképp szakítani. Pontosan ezt erre tettünk javaslatot a tegnapi gazdaságpolitikai programunkban. Először helyre kell állítani a kiszámíthatóságot a magyar gazdaságban. Ezzel komoly tételeket lehet spórolni. Sok száz milliárdba fáj az országnak és mindannyiunknak ez a politikus kiszámíthatatlanság. Ez teremt lehetőséget a társadalmi
egyenlőtlenségek megszüntetéséhez vagy csökkentéséhez, és egyébként, amit mondtam az elején is, az egyik legfontosabb, egy olyan adórendszer, ami társadalmilag igazságos és segíti a gazdaság. De meg is kapták a Fidesz szóvivőjétől egyből, hogy vissza akar térni a bankárkormány, mert hogy a Fidesz-szel ellentétben önök a bankoknak akarnak kedvezni és az embereket adóztatni. Azt hiszem, hogy az utolsó ember az országban, aki sem veszi Gabrielát komolyan veszélyt. Én már nem tudom komolyan venni az ő szavait. Szóval ennél többet várnék el egy Fidesz szóvivőtől, hogy egy két mondata így elintézze. Ha legyen kedves megnézni a saját kormányának a tevékenységét egyébként az elmúlt több mint két évben, vagy miket produkált. Mert hát igazat mond, tényleg a bankokat adóztatják. Nem. A bankokon keresztül is az embereket adóztatják. A bankok szűkülő lehetőségei miatt szűkülnek a kis vállalkozások és a nagy vállalkozások hitel lehetőségei. A szűkülő vállalkozási lehetőségek miatt szűkülnek a munkahelyek. Ez egy ilyen ördögi kör sajnos. Nem kellene az elejét elkezdeni. Egyébként az MSZP kormány is adóztatta a bankokat. Csak tudja, nem mindegy, hogy egy olyan mértékű banki adót vetünk ki, ami lefölöz egy eszlen jelenséget, ez idáig még rendben van, vagy olyan mértékű banki adókat vetünk ki, ami egyszerűen a gazdaság hitelforrásait elvonja. Hát Széchenyi a reformkort a hitel című munkájával kezdte. A kormány sokszor idézi Széchenyi, de úgy látszik keveset olvassa. Már Széchenyi megmondta, hogy a gazdaság motorja, hogy legyen hitel. És ezt 1840-es években fontosnak tartotta a reform egyik legnagyobb politikusa, hogy a mai magyar kormány ne legyen annyira bankár ellenes, hogy a bankokon keresztül lényegében a bankok ügyfeleit, köztük az állampolgárokat, munkavállalókat és egyébként a vállalkozókat szorítja tulajdonképpen meg. Mi lesz ezzel az újabb kötelezettségszegési eljárással? Matolcsy György minisztériuma egy közleményben válaszolt, hogy itt a telekommunikációs adóról van szó, hogy hát ebből, vagy díjról, ami adó, bocsánat, tehát azt mondta pont Matolcsy György, hogy ebből azért nem lesz probléma, mert hogy ez nem díj, hanem adó. És akkor ebben nem szólhatnak bele? Ez játék a szavakkal. Világos Brüsszel álláspontja, és egyébként azt kell mondanom, hogy jogos. A de hát ez sokba kerül nekünk majd, ha jogos. Hát 150-200 milliárd forintról beszélünk. Bizony. 150-200 milliárd forintról beszélünk. Brüsszel azt mondja, akárminek nevezzük díjnak vagy adónak ebből a szempontból, tök mindegy, a tartalma az érdekes. Ha a társaságok, a telefontársaságok azokon az adókon kívül, amiket minden más gazdasági társaság viselni kell Magyarországon, külön adókat vetünk ki, akkor ez szabályellenes. Mert csak olyan társasági adót, vagy bármilyen adót lehet kivetni a telefontársaságokra, mint mondjuk egy húsipari üzemben. Nem, szektorális adót ki lehet vetni, tehát nem az a probléma itt a telekommunikációs adóval, hogy bármiféle őket terhelő újabb plusz költséget, az bizony az ágazat fejlesztésére kell fordítani. Úgy van, és amikor, de ugye ez akár díjnak, akár adónak nevezzük, ez, amit Matolcsyék kivetettek erre a szektorra, az nem ennek a szektornak a fejlesztésére megy el, hanem a költségvetés bevételeit gazdagítja. De ez a legnagyobb gond vele. Pontosan ezt kifogásolja Brüsszel, hogy ilyen adót nem lehet kivetni. Tehát csak olyat, ami minden társaságra igaz, vagy ha ezen kívül van plusz adó, akkor azt úgy, hogy ezeknek a társaságoknak a fejlesztésére vissza kell forgatni. Na most erről szó nincs, akár díjnak, akár adónak nevezik. És ezt a 200 milliárd forintot, mint rendkívüli kiadást, akkor akár mi is fizethetjük valami rendkívüli adó nem bevezetésével? Volt már erről szó? Hát tudom, jól tudom, még az alkotmányba is beleírták. Többek között ezért sem szeretem ezt az új alaptörvényt. Hogyha ilyen rendkívüli eset van, és mondjuk a magyar kormány egyik hülyesége miatt elkasszálják az országot. Nem pont így szerepel az alaptörvényben. Szebb szavakkal van leírva, de ez a lényege. Hogyha a kormány hülyesége miatt elkasszálják az országot, és ezért az ország költségvetésének fizetnie kell, akkor ennek fedezésére kivethet a kormány külön adókat, mondjuk ilyen 200 milliárdos tétel erejéig is ebben az esetben. Hát egyik agyrém a másik után. Tehát ez egy teljesen dilettáns, egyik napról a másikra érünk politika, semmilyen jövőképe nincs, azon kívül, hogy a gazdagok járjanak jól az országban, és mindenki más brutálisan megszorítások alá van nyomva. Mi ez a pici kiigazítás, azt még nem tudjuk, de szerintem jövő héten ki fog derülni. Köszönöm szépen, hogy itt volt. És köszönöm szépen a lehetőséget.